Sziasztok! Ebből később a videóban próbálunk nyerni egyet, hogy nyomjuk is. Nem biztos, hogy elsőre nyerni fogunk, de próbálok. És az a nehéz, hogy bemelegítés nélkül csinálom ezt. Úgyhogy nehezebb lesz. Azok ellen, akik tryhardolnak, vagy be vannak melegítve már. Úgy Peasant Pizzába is mentem valamit, az közelebben lehet. Szerintem nincs közelebb, mint Peasant Pizza ott van, az meg itt a kettő között bent a busz. Úristen, de mennyien szállnak ide? Rér fegyver? Oké. Itt egy ember. Tudok megölni, nem tud megölni. Remélem. És gyors ki. Ezt hogy nézzük, hogy milyen fegyvert kapunk. Hol volt a gyerek? Kicsi bemelegítés. Ma mindjárt odaérünk. 800-700 nem fogják oda. Jöjjön be valaki? Már lődösnek egymásra, és kiállunk már harcolni. Remélem senki kívüljét nem loptam be. De igen, akkor szerintem nagyon mérges lesz. Jó! Hogy ezt a minit benyomtam most. Ezt elhozom. Szép. Már 2 kínunk van. Eddig volt bot, nem? Poseidon. Azt hiszem. Ezzel is szönt. Gyerekek, a magnetóval én nagyon tudok. 3 kill az azért nem annyira jó. Már valami jó lesz benne. Nem annyira jó. És most kezdő fegyvernek meg ilyenek jó elmetek. Nem mondom pontos, biztosok. Ezek most nem azok. Megfogtam a mérgetot, azt már elmentek. Ez a fegyver, az emlékezhet az 11-es aktíviakra, ER-ra. Egyfolytában minigán találok. De az a jó, hogy hát
Hely. Az jó, hogy eddig még most nem találkoztam. De erre még aki mindig elhozott volna ránk. Mert ha mindig ennek megvenek, akkor nagyon noob valaki. De ez szó lesz, hogy ez... Most nem találkoztam. De erre még... Aki mindig elhozott volna ránk. Kurva, rövidesen állok. Az mindig... Az úgy minigánnal. Tudod, kit minigánnal rá? Egyet sebezett belém. Minigánnal. Gyors le vissza. Nem látkasz. Vagy igazán van, mert tényleg egy gyors le vissza. Minigán. Az előbb itt volt ember, az meg itt elment. Szóval nem tudok ezzel, mert az úgy piacfájtókban nem jó. De úgy azon kívül nagyon jó tudsz. Szerintem ezt elhozom. Ezt elhozom, mert azért jó vagyok. Azért jó vagyok. Jó vagyok. De ezt elhozom, mert ez is jó. Ha a medálosra fogok maradni, vagy meccsbe, ezt nem szeretném. Lövés! Jó. Jó szép. Már lassan kezdek izgulni, mert azért... Na. Már lassan közeledünk a végéhez a meccsnek. Kirülmet. Újra megölöm ezt. Ez tök jó glider.
nem vigyáztok azt, hogy ez nem rossz. Ez nem jó. Szerintem tök jó. Fullas. Jó. Gyorsan szerezzünk healt. Gyorsan keresünk ammót. Ott volt Soti lent. Ja. Elegem van ebből a szarból, hogy mindenki ezzel a szarral öl meg. Sziasztok, ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!